tisztelet valóban nagyon szép és gyönyörű, onnan föntről nézve is szép és gyönyörű legyen, Isten dicsőítésének valódi helye. A mai Isten tiszteletünknek az első 3 részből áll az ünnep, 4 részből áll igazából. Az első részében egy úrvacsorás Isten tiszteleten veszünk részt, szép énekekkel. Az a kérésem, hogy mindenki nyílt szívvel, örömmel, felszabadult lélekkel énekelje majd az énekeket, amiket egyébként most ki is vetítünk. Utána lesz egy ünnepség, születésnapi ünnepség itt még belül a termen. Majd kilépünk a ligetbe, a parkba, ami ugye az idei esztendőben gazdagodott, és Széló Gáborra emlékezünk, röviden a táblánál, a Szélóház táblájánál, majd utána pedig egy agapén vehetünk részt mindahányan, akik itt jelen vannak. Isten áldás legyen rajtunk, és Teodóra lelkészünk fogja pedig Isten igéjét hirdetni a mai napon. Most a bűnbánati rész következik, erre készülünk az énekkel, Isten színe előtt. Az első szavunk nem lehet más, mint a bűnbánat és a megbocsátásért való esedezésünk. Az Atya, Fiú, Szentlélek nevében. Úr Jézus Krisztus kegyelme és irgalma legyen veletek mindenkor. Szeretett testvéreim, Isten színe előtt vagyunk közösségben. Azért most csendesedjünk el, mindahányan, egyénileg, mint a magángyónásban, de most csendben Isten előtt, majd utána közösen fennhangon mondjuk a bűnbánat imádságot. És hogyha ezt őszintén tesszük, és szívünket átjárja a bűnbánat, az Isten előtti megállás, és a kegyelemért való sóhaj, fogadhatjuk a feloldozást. Csendesedjünk el, majd közösen. Vallom előtted, szent és igaz Isten,
hogy vétkeztem ellened és embertársaim ellen, gondolattal, szóval és cselekedettel. Sok jót elmulasztottam, sok rosszat elkövettem. Nem vagyok méltó kegyelmedre, méltó vagyok ítéletedre. Hozzád fordulok mégis, nincs más reménységem. Szent fiadért, az Úr Jézus Krisztusért kérlek, légy hozzám irgalmas, és bocsáss meg bűnömet. Amen. Bízzatok, testvéreim! Isten megkönyörült rajtunk Jézus Krisztus által, akiben van a mi váltságunk az ő vére által, bűneink bocsánata az ő kegyelmének gazdagsága által. Én pedig feltámadott Urunk megbízásából feloldozlak benneteket bűneitekből. Az Atya, a Fiú, a Szentlélek nevében. Amen. Járjatok új életben a Szentlélek erejével. Mi szép és gyönyörű, ha a testvérek egyetértenek. Mindig bővölködnek az Úr áldásában és az életben. Boldogok, akiknek útja tökéletes, akik az Úr törvénye szerint járnak. Fölépíti templomát az Úr, összegyűjti népe szétszóródott fiai. Meggyógyítja a megtört szívűeket, és bekötözi minden sebüket. Az Isten félőkben gyönyörködik az Úr. Azokban, akik bíznak kegyelmében. Dicsőség az Atyának, és a Fiúnak, és a Szentléleknek, miképpen volt kezdetben, most és mindenkor, és mindörökkön, örökké. Amen. Mi szép és gyönyörű, ha a testvérek egyetértenek, mindig bővölködnek az Úr áldásában és az életben. Úr Jézus Krisztus, aki egy népnek szántad egyházadba, Kyrie, Kyrie, Úr Jézus Krisztus, aki közösséget teremtesz azok között, akik téged Uruknak vallanak. Krisztus, Krisztus, Jézus Krisztus, aki szeretetben egyesített népedet, és velünk vagy ezen a mai napon. Kyrie, Kyrie, dicsőség a magasságban Istennel, és a földön békesség, és az emberekhez jó akarat. Az Úr legyen veletek. Imádkozzunk. Mindenható Isten, szánd meg népedet, teremts újra egységet szétszakadt egyházadban, amelyet egy reménységre hívtál el, a világ egyetlen megváltója, Jézus Krisztus által, aki veled és a Szentlélekkel Isten él és uralkodik, mindörökkön örökké. Amen. Szeretett testvéreim, Szent Háromság ünnepe utáni 17. vasárnap van a mai Sarepta ünnepen, és a Stéló szeretett szolgálat nagy közös ünnepét. Hallgassuk meg Istennek a szent igéjét, amelyet megírva találunk először az Ószövetséget, hallgassuk meg Ézsaiás próféta könyvéből, 49. fejezetből. Hallgassatok rám, ti szigetek, figyeljetek, távoli nemzetek.
Már az anyaméhben elhívott engem az Úr, születésemtől fogva emlegeti nevemet. Éles kardát tette számra, keze ügyében tartott engem. Hegyes nyillá tett, tegzébe dugott engem. Ezt mondta nekem, szolgám vagy Izrael, rajtad mutatom meg dicsőségemet. Én azonban ezt mondtam, hasztalan fáradoztam semmiért, hiába pazaroltam erőmet. De az Úrnál van az én ügyem, és munkám utalma Istenemnél. Most pedig ezt mondja az Úr, aki már az anyaméhben szolgájának teremtett, hogy visszavezessem hozzá Jákobot, és köréje gyűjtsem Izrael. Mert nagyra becsül engem az Úr, és Istenemnél megvan rá az erőm. Ezt mondta, kevésnek tartom, hogy Jákob törzseinek helyreállításában, és a megmentett Izrael visszatérítésében légy az én szolgám. A népek világosságává teszlek, hogy eljusson szabadításom a föld határáig. Áldjátok az Urat, mert irgalmas és beszéde megmarad örökké. Hallgassuk meg a levelői szent igét, amelyet állaposkor az efezusi gyülekezetnek is, 4. fejezetben találjuk az első 6 verset a következőképpen. Kérlek tehát titeket én, aki fogoly vagyok az Úrért, mindjetek ahhoz az elhivatáshoz méltón, amelyet elhivattatok, teljes alázatossággal, szelídséggel és türelemmel. Viseljétek el egymást szeretettel. Igyekezzetek megtartani a lélek egységét a békesség kötelékével. Egy a test és egy a lélek, amint hogy egy reménységre kaptatok elhívást is. Egy az Úr, egy a hit, egy a keresztség, egy az Istene és Atya mindeneknek. Ő van mindenek felett, és mindenek által, és mindenekben. Urunk, szenteljen minket igéddel, a te igéd igazság. Az ige hirdetésre készülünk egy olyan énekkel, amely, mondhatjuk azt is egy kis költői túlzással, hogy ifjúsági, vagy a gitáros énekek között a diakónia himnuszának is tekinthető. Ez egy finn ének, ugye Pekka Simmo Jokkinak, a híres finn énekköltőnek a dala, amelyben valójában úgy imádkozunk, hogy gondolunk mindazokra, akik szenvednek, akik ránk bizaltak, akik segítségre szorulnak, egyrészt a szűk köreinkbe, aztán tágítva a kört az egész világon. Hisz rengeteg szenvedés van a világon. Az összes szenvedés, mint energia egy pontba összpontosulnak, akkor felrobban a világ, de lehet, hogy ez a világ egyetem is. Ezért nagyon fontos, hogy imádságban gondoljuk a szenvedőkre, gondoljuk azokra, akik ránk bizattak, ezért az éneknek ez a címe, hogy gondolj rá.
Kegyelem nékünk és békesség Istentől, a mi atyánktól és az Úr Jézus Krisztustól. Amen. Hallgassuk meg Isten igéjét Szent Háromság utáni 17. vasárnapra kijelölt igehirdetési alapigét, megírva találjuk Lukács evangéliumának 14. fejezetében, az első 11 versben a következőképpen. Amikor egyszer Jézus szombaton bement a farizeusok egyik vezetőjének a házába ebédelni, azok figyelték őt. Íme ott egy vízkóros ember került elébe. Ekkor Jézus megkérdezte a törvénytudóktól és a farizeusoktól: szabad-e szombaton gyógyítani, vagy nem? De ők hallgattak. Erre kézen fogta a beteget, meggyógyította és elbocsátotta. Hozzájuk pedig így szólt: vajon ha közületek valakinek a fia vagy ökre szombaton esik a kútba, nem húzza-e ki azonnal? Nem tudtak erre mit felelni. Azután egy példázatot mondott a meghívottaknak, amikor észrevette, hogyan válogatják a főhelyeket. Ha valaki meghív lakodalomba, ne ülj a főhelyre, mert lehet, hogy nálad érdemesebb embert is meghívott. És ha oda megy hozzád, aki meghívott téged is, meg őt is, és így szól, engedd át neki a helyet, akkor szégyenszemre az utolsó helyre fogsz kerülni. Hanem ha meghívnak, menj el, ülj le az utolsó helyre, hogy amikor jön az, aki meghívott, így szóljon hozzád: barátom, ülj fejjel, és akkor becsületed lesz minden asztaltársad előtt. Mert aki felmagasztalja magát, megaláztatik, aki pedig megalázza magát, felmagasztaltatik. Amen.
Kedves testvérek, kedves lakók, dolgozók, gyülekezet, nagyon érdekes, izgalmas igeszakasz áll előttünk, hiszen több olyan téma is előkerül benne, ami érinti az életünket, nem csak személyesen, hanem közösségi szinten is, munkahelyen, otthonban, ahol élünk. Hiszen már eleve egy közös ebéddel indul a történet, ahol sokféle ember van jelen. És ez a szituáció a mi számunkra is mindennapos. Gondolhatunk akár a közös étkezésekre, akár az úrvacsorai közösségre, amely ezen az Isten tiszteleten is lehetőség a számunkra. Valamint van a történetben gyógyítás, beteg ember, van törvényértelmezés, és ennek során van konfliktus is. Hiszen a farizeusoknak nem igazán tetszik, hogy Jézus szombatnapon gyógyított. Utána pedig van szó ülőhelyekről, főhelyek válogatásáról, ami tekintélyt, rangot jelöl, ranglistát, benne van a presztízs kérdése, az érdekek, a benfentesség, a pozíció keresés és a hatalmi harc. Benne van a helykeresés, a helyünkön lenni, helyünkre kerülni, kérdéssor. Minden téren, önismeretben, és az Istennel és emberekkel való kapcsolatainkban egyaránt. Láthatjuk, hogy mennyi minden benne van ebben az ige szakaszban, hogy több ponton is megszólít bennünket, és érinti az életünket. Ez az ige szakasz 2 rövid történetből tevődik össze. Az elsőben Jézus meggyógyít egy beteg embert szombaton, a másodikban pedig a főhelyek válogatásáról van szó, arról, hogy ki hova üljön, kinek hol a helye. Hogyan is kapcsolódik össze ez a 2 történet? Röviden összefoglalva az lehet a fő üzenet, hogy a másik embert a helytelenül értelmezett törvény elé kell helyezni, valamint magunk elé kell helyezni. Erről szól az itteni élet. Ahogyan erről szólt Jézus élete, és erről szólt Sztéló Gábor egész élete. Az a fajta szeretet és alázat jellemezte, amiről itt Jézus beszél. Szeretet mindenek előtt, mindenek felett, amely egyedül a másik ember szükségét és ínségét nézte. Akár konfliktusokat is felvállaló szeretet, amely nem simult bele mindenféle elvárásba, hanem szétfeszítette a kereteket. Jézus is ezt tette a történetben a szombati gyógyításával. Provokálta a vezetőket, hogy megmutassa, hogy az ember számít igazán, az élet védelme és méltósága. És egy nagyon életszerű példát említ Jézus. Vajon, ha közületek valakinek a fia vagy ökre szombaton esik a kútba, nem húzza-e ki azonnal? Jézus itt valóban annyira életszerű és gyakorlatias, és minket is az életszerűség felé akar terelni. Fontos, hogy ne csak törvényszerűek legyünk, hanem életszerűek. És ahogyan Jézus értelmezte a törvényt, irányadó a számunkra, hiszen minden közösségen belül vannak törvények, szabályok, szükség is van rá. Különben káosz lenne, ha mindenki azt csinálhatna, amit szeretne. Mindenképpen kellenek a szabályok és a keretek, de nem önmagukért vannak, és nem vonhatják el a figyelmet a lényegről. Hiszen a törvény nevében is akár sok embertelenséget meg lehet indokolni, nem is kell nagyon messzire menni. Ott van az irgalmas samaritánus példázatában az a szituáció, amikor elmegy a félholtra vert ember mellett a pap és a lévita. És meg tudták indokolni ezt a cselekedetet a törvény nevében. Azonban fontos látni, hogy a szombat lett az emberért, és nem fordítva.
Azonban, ahogyan írja Balikó Zoltán evangélikus lelkész, az ünnep szombat célja elhomályosult a tilalmak dzsungeljában. Valóban abban az időben azt hangsúlyozták a farizeusok, amit nem szabad tenni, ami tilos. És elhalványodott a parancs pozitív értelme. Lehet úgy értelmezni a törvényt, hogy csupán tilalomfákat látunk. Hogy ezt sem szabad, azt sem szabad. De nem ez a törvény lényege. Még akkor sem, hogyha a legtöbb parancsolat úgy kezdődik a 10 parancsolatban, hogy ne. Például ne ölj, ne lopj, ne legyen más istened, ne kívánd a másét. Mégsem a tiltás a lényeg, hiszen Jézus nem a tiltásokra helyezte a hangsúlyt, hanem a törvényt a szeretet 2. parancsolatában foglalta össze. Szeresd az Urat, a te Istenedet teljes szívedből, és szeresd fele barátodat, mint önmagadat. És ennek nyomán Luther is a pozitív megközelítésre tette a hangsúlyt, minden parancsolat magyarázatát így kezdte, Istent félnünk és szeretnünk kell. Mert valóban, aki Istent féli és szereti, az megtartja a parancsolatait. Ha ez a kiindulás, akkor nem fogunk lopni, ölni, és így tovább. A szombat törvény az életet szolgálta eredetileg. Áldás és élet fakad belőle, és áldásként adta Isten. Azonban még körülvették emberi rendelkezésekkel, és ez már nem az életet szolgálta, hanem a visszájára fordult. Egy merev, görcsös szabálykövetés lett belőle, amelynek során a farizeusok megnyomorították magukat, és fölösleges terheket pakoltak az emberekre. Már nem öröm volt, hanem dühöngés a reakció Jézus gyógyítására. Jézus pedig pont elveszi a terheket, oldja a görcsös megfelelni akarást. Ő nem lehúz, hanem felemel. Ő nem megkötözni akar, nem gúzsba kötni, hanem felszabadítani a jóra, a szeretetre, hogy örömmel és kreatívan találjuk meg az útját, a módját, hogy mennyi jót is lehet tenni. Ahogy azt Téló Gábor is tette, felismerte a helyzetekben rejlő megoldásokat és lehetőségeket. Mindig megtalálta a módját annak, hogy a segítségre szoruló embert kihúzza a gödörből. És valóban ez a feladatunk, a segítségre szoruló embert kihúzni a gödörből. Nem azt magyarázni, hogy miért is nem lehetséges. Amikor körbevesz minket ezernyi szabály és elvárás, nagyon könnyű elvéteni a lényeget, és eljutni odáig, hogy már nem látjuk a fától az erdőt, mert elveszünk a részletekben. A mi számunkra is fenyegető veszély, hogy félrecsúszik minden, hiszen rengeteg elvárás vesz minket körül egy ekkora közösségben. Ott vannak az ellátottak, a hozzátartozók, a kollégák, a törvények, a háttérmunka, az adminisztráció. Azonban fontos, hogy mind eközben ne maradjon ki a lényeg, ne maradjon az ember a gödörben az elvárások mentén. Hogy a szeretet legyen az alapelv, hogy ez az egy dolog legyen előttünk, hogy ne aprózódjunk el a részletekben, hogy ne 100 felé akarjunk szakadni elvárások mentén, hanem a szó pozitív értelmében véve legyünk együgyűek. Ahogyan ez a vasárnap is a keresztény egység gondolatát helyezi előtérbe. Ennek a vasárnapnak az a témája, hogy egyek vagyunk Krisztusban. Az Efezus 4-ben, az oltár előtti igében többször is szerepel az egy szó. Egy az Úr, egy a hit, egy a keresztség. De mi is az egységünk alapja? Nem az, hogyha a békesség kedvéért mindent a szőnyeg alá söprünk.
Semmiképpen nem lehet hamis megalkuvás az egység útja. Az egység alapja Jézusban van, a vele való közösségben, asztal közösségben és ünneplésben, ahol mindenkinek helye van, éppen azért, mert Jézus vállalja a közösséget, aki egykor leült bűnösökkel, vámszedőkkel egy asztalhoz. Ebben az igében pedig a farizeusok egyik vezetőjének a meghívását fogadta el, tudva a hátsó szándékot, azt, hogy megfigyelik, hogy csapdát készítettek neki, hogy hibát találjanak benne. Jézus mégis vállalta a közösséget, és nekünk is helyünk van nála, hiszen ez a történet folytatódik. Ott akkor azon a vendégségen az egyik vendég odafordult Jézushoz, és ezt mondta neki: boldog az, aki Isten országának vendége. Erre Jézus elmondta a nagy vacsora példázatát, amely arról szól, hogy Jézus vár minket is Isten országában, ahol tovább fog folytatódni az ünneplés. Addig is, amíg oda készülődünk, Jézus helyre állít minket. Ahogyan meggyógyította a beteg embert, helyre állította az egészségét, majd utána pedig helyre állította a farizeusok gondolkodását. Nekünk is erre van szükségünk. Jézus ki akar minket is zökkenteni a merevségből, a megszokott sémákból. Nekünk is arra van szükségünk, hogy újra gondoljuk át a helyünket, szerepünket, a lelkületünket, vizsgáljuk meg a motivációnkat, a belső mozgatórugókat. Ha Jézusé a legelső hely, akkor kerül helyére az életünk, és akkor kerül a helyére minden. Ha ő növekszik bennünk, akkor mi kisebbek leszünk. Ha több teret engedünk Jézusnak, akkor lesz rendben minden, és akkor válik még jobb helyé ez a közösség, mert mindig mindent lehet fokozni. Sztéló Gábor életében is meghatározó volt az az ige, amit Keresztelő János mondott Jézusra mutatva: neki növekednie kell, nekem pedig kisebbé lennem. És Jézus ebben példát is adott nekünk az alázatban. Ő nem csak helyre tenni akar minket, hanem az utolsó helyre lépett értünk. Ahogyan Pál apostol írja a Filippi hívóban. Mert ő Isten formájában lévén nem tekintette zsákmánynak, hogy egyenlő Istennel, hanem megüresítette önmagát. Szolgai formát vett fel, emberekhez hasonlóvá lett, és magatartásában is embernek bizonyult. Megalázta magát, és engedelmeskedett, mint halálig, mégpedig a kereszt halálig. Ezért fel is magasztalta őt Isten mindenek fölé, és azt a nevet adományozta neki, amely minden névnél nagyobb, hogy Jézus nevére minden tér meghajoljon, mennyieieké, földieké és föld alattiaké, és minden nyelv vallja, hogy Jézus Krisztus Úr az Atya Isten dicsőségére. Ő adja, hogy nyomdokain járva tudjunk kisebbé lenni, és őt követni szeretetben és alázatban. Úgy legyen, ámen, imádkozzunk. Úr Jézus Krisztus, köszönjük neked, hogy az utolsó helyre léptél értünk, hogy példát adtál az alázatból. Kérünk, add, hogy tudjuk követni a te példádat, hogy megtaláljuk a helyünket a te szolgálatodban, ebben a közösségben is. Kérünk, add, hogy mi is a te eszközeid lehessünk az embermentésben, mások segítésében. Amen.
Áldás legyen az ige hirdetőn és rajtunk az ige hallgatóin, most pedig, mint egy válaszolva is az ige hirdetésre, valljuk meg hitünket az apostolok. Hiszek egy Istenben, mindenható Atyában, mennek és földnek teremtőjében, és Jézus Krisztusban, az ő egyszülött fiában, a mi Urunkban, aki fogantatott Szentlélektől, született Szűz Máriától, szenvedett Poncius Pilátus alatt, megfeszítették, meghalt és eltemették. Alászállt a poklokra, harmadnapon feltámadt a halottak közül, fölment a mennybe, ott ül a mindenható Atya Isten jobbján, onnan jön el ítélni élőket és holtakat. Hiszek Szentlélekben, hiszem az egyetemes Anyaszent Egyházat, a szentek közösségét, a bűnök bocsánatát, a test föltámadását és az örök életet. Amen. Most pedig hallgassuk meg az egyházközség hirdetését. Sok szeretettel kérdezem a testvéreknek, hogy az Isten tiszteletünk szeptember 29-én vasárnap fél 10-kor Isten tisztelet lesz templomunkban. Délután 15 óra 30 perckor Isten tisztelet lesz Nagykovácsiban, a református templomban. Október 6-án vasárnap fél 10-kor családi istentiszteletet tartunk, aratási hálóadó ünneppel egybekötve, illetve kapcsolódva a teremtés heti ünnepkörhöz. Október 13-án vasárnap fél 10-kor istentisztelet lesz konfirmációval. Konfirmációi vizsga az előző szombaton este 5 órakor lesz templomunkban. Nagy örömmel hirdetjük, hogy hittanóra indul Nagykovácsiban, óvodások részére a Kaszáló utcai óvodában. Az első alkalom szeptember 30-án hétfőn lesz. Érdeklődni és jelentkezni Erdélyi Kata hitoktatónál lehet. Teremtés ünnepe alkalmából erdélyi kirándulást tartunk a Pilisben október 23-án szerdán. Érdeklődni és jelentkezni Pongrácz Gábornál lehet. Az elmúlt heti persejpénz 43 000 forint volt. Köszönjük testvéreink áldozatkészségét a nehéz időkben. Hirdetem továbbá, hogy a mai offertórium a Sarepta intézmény javát szolgálja, és ezért mind a két kijáratnál, a főbejáratnál és itt a hátsó bejáratnál is elhelyeztünk perselyeket, és köszönjük testvéreink segítőkészségét, áldozatát, amelyre a Sarepta intézményre is gondolnak. Most az egyetemes könyörgésekre készülünk egy énekkel, majd megkérem azokat, akik az imádságban részt vesznek, hogy álljanak ide.
Imádkozzunk! Mindenható Istenünk, hálákat tett szívvel gondolunk arra a 73 évre, amiben megőrizted a Stéló Gábor szeretett szolgálatot, és benne megajándékoztál minket szent lelked egybeforrasztó erejével. Istenünk, aki egyetlen Úr vagy, és egyetlen megváltót adtál az emberiségnek, add, hogy nálad testvérre találjunk egymásban, és egy szívvel és egy akarattal könyörögjünk hozzá. Minden ember a hívőkért, a téged keresőkért, a világ kereszténységért, evangélium egyházunk, gyülekezetünkért, a Krisztusban hívő minden gyülekezetért. Őrizd meg nyájadat a hitetlenségtől, őrizd meg a szeretetlenségtől, és attól őrizd meg mindnyájunk életét, Jézus Krisztus által. Adunk, hogy hálával emlékezzünk azokról, akiknek szolgálatával otthonunkat minden ideig vezetted és megtartottad. Segíts, hogy az előttünk járó külsőjét megbecsüljük. Az, hogy példányt növelje bennünk az otthonunk iránt felelősséget, hogy szolgálatunk mindenkor tetszésedre legyen. Jézus Krisztusért kérjük. Könyörgünk a teremtett világért, melyet nem csak természeti katasztrófák fenyegetnek, hanem az emberi bűn következményei is. Add, hogy zúgolódás helyett mindenkor gondviselő szeretetben bízunk, és soha ne feledjük, hogy a téged szeretőknek minden javunk van. Jézus Krisztus kérjük. Könyörgünk hazánkért, nemzetünkért, városunkért. Oltalmazd meg minden veszedelemtől. Adj kiengesztelődést az ellenségeskedőknek, és teremts közöttünk békességet, hogy csendes és nyugodt életet éljünk. Jézus Krisztusért kérjük. Urunk, segíts meg, Urunk, segíts meg minden, vegyem szolgáltatás igazságot az elnyomottunknak, kenyeret az életünk, gyógyulást a betegeknek, vigasztalást a szomorúaknak, Jézus Krisztusért kérjük. Hálát adunk a biztonságot jelentő otthonunkért. Hálát adunk a dolgozókért, hogy gondoskodnak rólunk. Elnek alapokkal, dolgozókat, hozzátartozókat, Kérjük, segíts, hogy növekedni tudjunk a szeretetben. Add, hogy irgalommal és szeretettel tudjunk egymáshoz fordulni minden helyzetben. Nyisd meg szívünket, hogy megragadjon minden szeretet, és
Hallgass meg minket, Urunk, hiszen Te már azelőtt érted gondolatainkat, mielőtt kérésünket szavakba öntenénk, és reménységünkön felül megadod mindazt, ami akaratoddal egyezik, és számunkra üdvösséges. Mutasd meg rajtunk kegyelmedet most is, Szent Fiad, a mi Urunk Jézus Krisztus által. Ámen. Ünnepünk gyülekezet, most a szentségi rész következik az Isten tiszteletünkből, az Úrszent vacsorájának az ünneplése. Szolgálatunk az oltártól indul, és az oltárhoz érkezik vissza. Ez a diakóniának egy teológiai alapvetése. Ez nem csak egy elmélet, hanem az Isten tiszteletben itt a Szent Liturgiában. Ezt át is élhetjük. Az úrvacsora közösségébe mindenkit meghívunk, aki saját felekezete szerint erre felkészültnek érzi magát, aki pedig nem, hogy úgy gondolja, hogy nem vesz részt az úrvacsora közösségbe, kérem, hogy rendes imádsággal kísérje majd az úrvacsorázásnak a menetét. És pedig énekeljük az úrvacsora éneket, a jöjjetek itt a Emeljük fel szívünket az Úrhoz, és magasztaljuk az ő szent nevét. Méltó vagy dicsőjetre Istenünk, köszönjük, hogy hozzád jöhetünk. Te szeretsz minket, és csodálatos világot adtál nekünk. Te szeretsz minket, és Jézus egyetlen fiadat adtad nekünk. Szeretsz minket, és jóságoddal táplálsz. Hálát adunk most mennyei ajándékaidért,
és helyünkön fennállva dicsérő énekünkkel csatlakozunk az angyalokhoz és a mennyei seregekhez. Menj, édesatyánk, egy adunkat teremtetted a világot, szereteted jeléül fiadat, Jézus küldted a földre, hogy mindannyiunk barátja és megmentője legyen. Ő segített a rászorulókat, sőt jó pásztorként életét áldozta értük. Meghalt a kereszten, hogy mi a bűnbocsánat örömét kaphassuk. Feltámad, hogy mi is vele élhessünk örökre. Ő adta az úrvacsorát nekünk, és így egy családdá lehessünk. A mi Urunk Jézus Krisztus azon az éjszakán, amelyen elárultatott, kezébe vette a kenyeret, hálát adott, megtöltett, tanítványainak adta, és ezt mondta. Vegyétek, egyétek, ez az én testem, amely ti értetek adatik, ezt cselekedjétek az én emlékezetemre. Hasonlóképpen miután vacsorát, kezébe vette a kelyhet is, hálát adott, nekik adta, és ezt mondta, igyatok ebből mindnyájan, ez a kehely, az új szövetség, az én véremben, amely ti értetek, és sokakért kiontatik bűnök bocsánatára. Ezt cselekedjétek, valamennyiszer visszátok az én emlékezetemre. Íme megváltásunk szent titka. Halálodat hirdetjük, Urunk, amíg el nem jössz. Mennyei Atyánk, együtt örvendezünk, és közösen adunk hálát mindazért, amit Jézus tett értünk. Add nekünk szent lelkedet, hogy hittel vegyük Jézus testét és vérét az úrvacsorában. Hálát adunk ajándékodért, és mint családunk tagjai közösen így imádkozunk. Mi Atyánk, aki a mennyekben vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te akaratod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden bűnünket adnak nekünk ma, és bocsáss meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenünk vétkezőknek. És ne vigy minket kísértésbe, de szabadíts meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Amen. Az Úr békessége legyen mindenkor veletek. Bátran egymáshoz fordulva köszöntsük egymást a békesség jelével, Krisztus békéjét adjuk.
Minden kész testvéreim, járuljatok az Úrszent oltárához. Az úrvacsora vételnek a rendjét mondom el. Itt az oltárnál térdepléssel fogadhatjuk Krisztus szent testét és vérét, és az ostját torba merítéssel adja a két lelkész úr. Majd a végén pedig a lelkésznő ki fog menni, kivéve a templomtérbe azokhoz, nem tudnak idejönni. Minden kész. Jöjjetek, szent testét. Mi Urunk Jézus Krisztus kereszthaláláért megbocsátottuk. Jézus Krisztus teste és vére, tartson meg titeket az igaz hitben és a szeretetben, az örök élet reménységében. Menjetek el immár békességgel. Amen. Ami Urunk Jézus Krisztus kereszthaláláért megbocsátottak a ti bűneitek.
reménységére, tartson meg titeket az igaz hitben és a szeretetben, az örök élet reménységére, menjetek el itt már békességgel. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kereszt haláláért megbocsátottak a ti bűneitek. Jézus Krisztus teste és vére, tartson meg titeket az igaz hitben és a szeretetben, az örök élet reménységére. Menjetek el itt már békességgel. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kereszt haláláért megbocsátottak a te bűneid. Jézus Krisztus teste és vére, tartson meg titeket az igaz hitben és a szeretetben, az örök élet reménységére. Menjetek el itt már békességgel. Amen. A mi Urunk Jézus Krisztus kereszt haláláért megbocsátottak a ti bűneitek. Jézus Krisztus teste és vére, tartson meg titeket az igaz hitben és a szeretetben, az örök élet reménységére. Menjetek el itt már békességgel. Amen. Urunk Jézus Krisztus kereszt haláláért megbocsátottak a ti bűneitek. Urunk Jézus Krisztus
jelenti a szívet. Áldjon! Imádkozzunk! Hálát adunk mennyei Atyánk az úrvacsora ajándékáért, köszönjük szeretetedet, segíts, hogy életünkben közel lehessünk te hozzád, és közel lehessünk egymáshoz is. Vezess minket utunkon, hallgass meg minket Jézus Krisztusért. Amen. Testvéreim, menjetek és hirdessétek az Úr halálát és feltámadását. Tanúskodjatok szeretetét. Megízleltétek a bűnbocsánat örömét, építsétek hát a testvéri közösséget az emberek között, megbocsátással és áldozatos szeretettel. Végezetül fogadjátok az Úr áldását. Az Úr áldjon meg és őrizzen meg téged. Az Úr világosítsa meg az ő arcát te rajtad, és könyörüljön rajtad. Az Úr fordítsa az ő arcát te feléd, és adjon te néked békességet. Szép éneket énekelni. Ez is a katolikus testvérek szívét megmelegessük. Ezt az éneket a 20. század katolikus magyarországi római katolikus ifjúsági életének egy szimbolikus alapvetői van, köztünk van még 80 éves, és ilyen jelent. Az ő énekét tudjuk énekelni. Nagyon egyszerű a szövege. Én, Uram, én Istenem, vedd el tőlem mindenem, ami gátolok beléd. Én, Uram, én Istenem, add meg nekem mindenem, ami segít beléd. Én, Uram, én Istenem, fogadd meg az életem, add legyen egészen.
Köszönjük szépen a szolgálattevőknek. Lacinak is tapsoljuk ők meg, jó? Mert azt tudják, hogy a cselló. Köszönjük szépen. A cselló áll legközelebb a boxhumánál. Nagyon fontos hangot hozott a mai éneklésünkbe. Most megkérem Anna Mária kézvezető asszonyt, hogy az előttünk álló néhány percben az ünnepséget vezesse. Kedves Váromistenünk, kedves ünneplő gyülekezet, Budapestről, Dunakesziről, Pilis Csabáról, és mint ki tudja, minden messziről a Fúvózát érkezett. Köszönjük szépen mindenkinek, hogy megtiszteltek magunk jelenlétükkel, és együtt örülnek velünk a szép napon. Szép napot, mert el is akartam dicsekedni, hogy ilyen szép hangosítási rendszerünk van. Reméljük, hogy jobban már, amit beszél, mi meg megtanuljuk. Elsőként Tóth Nikolettát szeretném megkérni, hogy a Dunakeszi lakók köszöntését egy vers formájában adja át, ő a támogatott lakhatásnak a lakója. Turmenzei Erzsébet kérés. Úr Jézus, tudod, nem érdemes sírni, csak hogy a rímek muzsikáljanak. Olyan dalokat ébresz, hogy a lelkek te hozzád közelebb találjanak. Te rejtőzkedj el a rímek közé, te simogasd meg a fáradtakat. Te biztasd, aki csüggetés kísér. Hisz írni csak azért, hogy gyönyörűen muzsikálj. Uram, mit ér? Minden dalomban légy jelen magad. Te simogasd meg a fáradtakat. A léleknek ne felém, te feléd, te feléd adjon minden számát. Ne akarod én, üres muzsikát. Úgy gondolom, hogy ezek az énekek mindig nagy örömet jelentenek nekünk. Ugye azért küzdünk, vagy ha nem napot, vagy mindig örömet meg. A helyről szó lelképzésre helyről beszélni, illetve a Zsoltáros is arról szólt, hogy már anyám végében tudják, ami helyünk, illetve a levélben igében is arról volt szó, hogy a hivatásunkban, mint helyünkön hogyan tudunk helytállni, és biztosan mindenki számára ismerős, hogy ennél a
szociális térben még mindig is, Nikola Robertről ugye már hallottunk a elmúlt énekeséről, és ő mondta, hogy az alázat azt jelenti, hogy az ember tudja, hogy hol a helye. És ehhez szeretnék kapcsolódni Sztéló Gábor kapcsán is, aki mindig tudta, hogy hol a helye. Hogy ha kellett, akkor a falusi ifjakat segítve, ha kellett, akkor olyan mindenféle csoportokat, mint mi is vagyunk. Itt az úrvacsora közösségében lehetett látni, hogy mi olyan sokfélék vagyunk. Mi nem vagyunk egy hagyományos gyülekezet. De azt hiszem, hogy ebben az úrvacsorai közösségben mégis megéljük azt, hogy feloldódnak a félelmeink, feloldódnak a nehezteléseink, feloldódnak azok a rossz érzések, amik talán hétköznap kísérnek bennünket, és talán egymás iránt is vannak ilyen rossz érzéseink, de itt az úrvacsora közösségében ez feloldódhat, amikor kitérdelve, kiülve, ki úgy, de idejön, és ugyanazért vagyunk itt, és ugyanazt élhetjük át mindannyian. Sztéló Gábor számára is ez volt a cél mindig, hogy sokféle embert összegyűjtsön, és sokféle embernek segítsen feloldódni. Segítse őket abban, hogy az ő rossz érzései feloldódhassanak, legyenek aztán gyerekek, akik félnek a háborúban, legyenek akár idősek, akik félnek azért, hogy a kommunista rendszerben meghurcolják őket mindazért, amit az előző rendszerben tettek. Bárki is fordult hozzá, mindig a feloldódást kaphatta meg, még akkor is, ha ő maga egy rendkívül szenvedélyes ember volt, és vannak ugyan leírások róla, hogy bizony neki is voltak vitái, neki is voltak nehéz érzései, ő is ugyanolyan ember volt, mint mi. A feloldódás neki is itt az oltárnál jelentette a mindent, ahogy Remkész úr mondta, őjét idézve, hogy az oltártól indulunk, és az oltártól érkezünk vissza, és ott vagyunk mi is, ott ünnepünk. És mi ebben a hagyományban lépünk bele. Nem tudjuk, olyan már ez a Sarepta születésnapja számomra, mint egy néphagyomány. Mert nem tudjuk, hogy mikor volt először szeptember 3. vasárnapján a Sarepta születésnapja, de ez olyan természetes számunkra, mint hogy húsvétkor a fiúk elindulnak locsolkodni. Nem tudjuk, hogy mikor keletkezett ez a hagyomány, de megéljük. Nem tudjuk, mikor keletkezett az a hagyomány, amit az énekben énekeltünk, hogy lehajolni a szegényhez, lehajolni a szenvedőhöz. Nem tudjuk. Ez is egy hagyomány, és csináljuk. És csinálják azok az emberek is, akiket most köszönteni szeretnénk minden évben, ezen a születésnapon megajándékozunk embereket, nem azokat, akiknek születésnapja van, hanem olyan embereket ajándékozunk meg, akik minket ajándékoznak meg. Akik a hétköznapjaikban, az ünnepnapokon is olykor ránk figyelnek, ellátottakra, dolgozókra, és valamiért abban az évben kitüntetett figyelmet érdemel az ő munkájuk. 2 embert fogunk ma köszönteni. És mind a ketten ebbe a hagyományba álltak bele, hogy szolgáljanak. Az igazgató tanács javaslata, egyhangú javaslata alapján köszöntjük most mindkettőjüket. Az egyikőjük 2020. április 1-től intézményünk munkatársa. Ekkor vette át a Magyarországi Evangélikus Egyház Dunakeszi város idős ellátását. A hivatását ő 2006-ban kezdte szociális területen Dunakeszin. Alapellátásban és szakellátásban végezte tevékenységét idősek és fogyatékos személyek között. Munkáját gondozóként kezdte ebben az évben, és megszerezte a szakképesítést is kitűnő eredménnyel. Majd tovább képezte magát, és 2019-ben szociális munkás diplomát szerzett.
Munkáját a jogszabályok alapos ismerete és betartása jellemzi, tevékenységét az is jellemzi, hogy az ellátottakkal való gondozási, ápolási folyamatok megtervezésekor és azok végrehajtásakor a szociális munka alapelveit mindig szem előtt tartja. Az ellátottakkal való munkával nem ismerhetetlen. Amikor a gondozási tervben szereplő célok nem teljesülnek, újra átgondolja munkatársaival együtt, és addig formálják a folyamatot, amíg az ellátott számára kívánt eredményt el nem érik, vagy azt meg nem közelíti. Legyen szó a diakóniai munka bármely területéről, akár egy beköltözés közösségbeillesztéséről, egy terápia alkalmazásáról, vagy a családokkal való kapcsolattartásról. Munkájában az ellátott jogok tiszteletben tartása és azok képviseletek párosul valósításának tanulmányozása. 2 éve a Diakóniai Központ telephelyvezető feladatait látta el. Előtte az átvételt követően a Kincsen közt egy szám alatti telephelyet vezette. Amikor kialakításra került a Diakóniai Központban az idősek részlege, sikeresen készítette fel a bentlakókat a költözésre. Kiváló előkészítő munkájának volt köszönhető, hogy a költözés napján 30 idős ember a reggelit még a Kincsen közben fogyaszthatta el, de délben már a Holmi úton ebédeltek úgy, hogy a holmiuk már az új szobájában kipakolva várta őket. Az ellátottak kérdezték is, hogy csak ennyi volt az egész költözés. Hóti úton telephelyvezetőként ma már 5 féle bentlakásos szolgáltatásban, kiegészülve a házban működő alapszolgáltatásokkal, közel 200 ellátott mindennapjait és 60 munkatárs tevékenységét koordinálja, vezetőtársaival karöltve. Vezetőtársaival jó a kapcsolata, a munkatársakkal is megtalálja a hangot, bizalommal vannak iránta. Aktív szerepet vállalt a Magyarországi Evangélikus Egyház személyiségvédelmi programjának pilot projektjében, amely a Dunakeszi telephelyen valósult meg. Intézményünknél eltöltött évek alatt a diakóniai értékek mély hatást gyakoroltak rá, akárcsak névadón Stéló Gábor evangélikus lelkésznek a munkássága, teológiai, diakóniai szellemi öröksége. Így szeretném megköszönni a munkát Cserekai Istvánnél. Következő munkatársunk hivatását a FB anyaházban kezdte 2004-ben, amely akkor még a FB Diakonissza Egyesület fenntartásában működött. Munkáját gondozóként kezdte meg 2004-ben, 2006-ban szerzett szakképesítést kitűnő eredménnyel család és munka mellett. Az intézményünknek 2013. február 1-től a munkatársa. Megkapó egyéniségét a szerénység, szelídség és a hűség hármasa határozza meg. Munkájában mindig a lakók vannak előtérben, a munkaköri feladatokon túlmutató szolgálatokat is szívesen vállal azért, hogy egy-egy ünnepi alkalom szép és emlékezetes legyen. Szorgalmas keze alól nem csak a szakmai feladat elvégzése kerül ki, de finom ételek is, amivel egy-egy születésnapot, karácsony, ízekben is emlékezetessé tesz a lakók és munkatársak számára. Az idős diakoniszták gondozása a FB anyaházban különösen is átjutotta őt a diakónia szellemiségével. Minden külön programban aktívan részt vett, amivel az idős diakoniszták számára örömet szerzett. Így többek között a diakoniszták születésnapjának ünnepésében. Az anyaházban emléket állított a diakoniszták munkájának, kiállítási anyagot szedett össze, és rendezett jó ízléssel és
kitartó érdeklődéssel, szorgalommal. Hűségét jelképezi, hogy 2004. március 1-től dolgozik a FB Anyaház épületében folyamatosan, annak ellenére, hogy az épület tulajdonosa, a bennműködtetett szolgáltatás fenntartója és a vezetők is cserélődtek. Ő maradt. Hűséggel maradt. A lelkész otthonban folyó gondozási tevékenység irányítását is végezte egy ideig. Vendégből érkezett Magyarországra, apósa és anyósa Rákospalotán egyházfiak voltak, utána érkeztek a fiatalok. 2004. március 1-től gondozóként kezdett dolgozni az anyaházban, ahogy mondtam, érettségivel érkezett, és a szakmai végzettségét már Budapesten szerezte meg. Vezetői korán felfigyeltek kitartó szorgalmára és a környezetére, a maga csendességében hatni tudó személyiségére, fokozatosan készítették fel a vezetői feladatra. Így egy évtizede már részlegvezető és telephelyvezető. 2014. február 1-től vette át a FB-t a Sarepta, ő azóta is hűségesen dolgozik. És ahogy mondtam, a fenntartók és vezetők változtak, de ő maradt. Köszönjük szépen Gáspár Tünde a munkáját. Amit egy dolgot szeretnék és ezzel zárnám, mielőtt megyünk a gyönyörű hírehívvel, amelyre most szintén emberekben a segítés és az önfeláldozás hagyományával éltek vele. Sebő Ferenc mondta, hogy a hagyomány ez nem betegség, hogy nem beteg, hogy ápolni kelljen, és nem rab, hogy őrizni kelljen, hanem a hagyományt megélni kell. És így örülök, hogy mi együtt élhetjük meg a hagyományainkat, és hogy vannak hagyományaink. És a koszorúzást követően az abakli fog következni, ahol egy finom székelykáposztával várunk mindenkit, és az asztali imádságot az köszönjük szépen, hogy eljöttek, és akkor folytatjuk az Isten tiszteletet. Igen, akkor vonuljuk ide ki a ligetbe, a Stélóházba.